Na, sziasztok, én Zaman vagyok, és be szeretném mutatni, hogy hogyan működik a VOT Blitz-nek a modolása. Legelsősorban be szeretném mutatni ezt az applikációt, amit már rengetegen használnak, annak ellenére, hogy nemrég jött ki, elég jó az értékelésé, ez a Blitz Modder. Hát én nem szeretem az ilyen automatizált appokat, amik így magától megcsinálják neked a modellás részét, de hát most képek alapján hát így működik. Igazából akinek ez bevált vagy működik, annak örülök, csinálja továbbá is ezzel. De én azt szeretném megmutatni azt a részét a modellásnak, hogy amit te csinálsz saját kezűleg manuálisan, nem így automatizáltam, azaz ezt bezárom. Ahhoz nekünk legelső sorba kell egy program, egy saját fájlokat kezelő program, ez egyébként Androidra, ez mind PlayROS-ban nézem, csak gépen egyszerű felvenni. Az Archiver nevezetű program. Ez igazából nekem ez vált be a legeslegjobban, de ha nektek jó a saját fájlkezelőtök, az is jó nekem, de én ebbe fogom bemutatni minden esetre, mert ez csomagol, kibont, mindent csinál, amit csak lehet, amit csak el tudtok róla képzelni. Nem tudom, mert biztos sokan ismeritek egyébként, mert híres egy applikáció. Én ebben az applikációban fogom végezni ezeket a modellási dolgokat. Szükségünk van egy olyan oldalra, ami pedig a World of Tanks Blitznek egy ilyen fan oldala, ilyen rajongói oldala, és itt találtok modokat is. De ezt bárhonnan szedhetek le modot, én ezt tudom ajánlani, így sok van, képek vannak hozzáfűzve, mit tudom én. Site modok, nézzünk ki ilyet akkor, amit mondjuk én használok, azt meg tudom mutatni. Hát itt ugye láttok képeket róla, ugye rákattintok, sokkal több dolgot tudtok róla megtalálni. Mindenféle van, amit csak el tudtok képzelni. Lényegében itt amilyet ti szeretnétek, olyat választotok. Én amit használok, az mindjárt mutatom, az a Jumbo Crosshair, amit mindjárt mutatok, hogy melyik is az, ez az. Mitch-től van ez a... sokan használják egyébként World of Tanks-be is. Igazából csak GFX és a GFX2 mappát kell nekünk átvariálnunk, hogy működjön ez az egész dolog. Igazából így néz ki maga a site, hogy van így a két körvonal, között ugye a rendes célzó, ez pedig az effektív célkereszt, ugye. És hát itt mutatja a download 580 KB, ezt letöltitek. Most letöltöm én is. Ezt zip file-ba fogja letölteni. Miután megvan a modunk, utána majd átlépünk ebben az alkalmazásba, amivel mindösszesen be fogjuk tenni a modot, és ennyi lesz az értelme egyébként az egész, ennyi is lényegében az egész modolás. Na és folytatjuk is a telefonról. Itt is letöltöm ugye a modot. Oké, nem sokára rá is kattintok, és ha le van töltve az Archiver program, akkor itt már be is dob. Itt ha más nevezetű a mappa, például mint ez, akkor bele kell egyszer lépni, és itt lesznek a GFX és GFX2 mappák. Na, szóval ezt úgy kell megcsinálni, kétszer, vagyis hát, hogy mindkettőt kijelölítek a mappa ikonra kattintva, amikor mind a kettő kék lesz. Hosszan megnyomjátok az egyiket, és másoljátok. Itt a felső fejlécbe, itt ahol itt írja nagyba, hogy download, meg stb. Ott kiválasztjátok át, vagyis hát ahol nektek van a Blitz, nekem az SD kártyára van téve. Csak melyik mappába, a datába lesz, igen. És itt van a Networking VOT Blitz. Itt vannak a fájlok. Na, szóval idáig eljutottunk. Remélem idáig eljutottunk a fájlok.
Android data netwarming.word blitz. Ha itt vagyunk, a data és DLC working, ez lehet nektek nincs ott, ez nekem nem tudom, ez ilyen üres vagy ilyen log mappa. A datába mentek, és itt vannak a játéknak a data, az adatai, a bináris adatoktól kezdve minden ilyen apró adat, minden itt van a datában. Mindösszesen annyi a dolgunk, hogy a GFX és GFX2 itt van, ez az ikon, amit most itt látok, a beélesztés ikon, azt megnyomjátok. Én ezt nem fogom, mert már fel van nekem ez a mod telepítve, ez az ugyanez a mod, de ezt itt megnyomjátok, és be is illeszti a GFX és GFX2. Akkor jó, hogyha ki fog írni egy olyat, hogy felülírod-e ezt a fájlt. Mint most én például megnyomom, és felülírja a fájlt. És akkor itt most én mégsézem, de egyébként igen, mindent felülírni kell, mindent, az a lényeg, hogy felülírd, mert akkor cseréli ki magyarul a fájlt. Ha te azt szeretnéd, hogy meg is maradjon ez a fájl, úgymond az eredeti, hogyha neked mégse tetszik ez a dolog, akkor egyszerűen annyi a dolgod, hogy azt a mappát, vagy azokat a mappákat így bejelölöd, kimásolod, és átteszed valamelyik másik helyre azt az adott mappát, és azután fogod bemásolni, felülírni a dolgokat. Ez akkor célszerű, ha nem látod magát a modot, de most én úgy, hogy ahogy mutattam az oldalt, látom, hogy néz ki a mod és tetszik, bejön, akkor jó. Vagy ezt úgy meg lehet még menteni, hogyha keres egy másik modot, az megint felülírja, és akkor megint másik fog működni. Na tehát így összefoglalva az egészet. Felmentek arra az oldalra, vagy ahonnan akarjátok, letöltötök egy modot, Blitzhez egy modot, kicsomagoljátok, vagyis hát belementek, ott találtok GFX és GFX2 mappát, vagy amilyen mappát így éppen találtok. Ha olyan mappát találtok, hogy data, van egy olyan mappa, hogy data, akkor ott elég annyit csinálni, hogy mentek a Wargamingnek a World of Tanks-nek a fájljaihoz, files, és itt van a data mappa. Ha ugyanilyen nevű mappátok van a modba, akkor elég ide másolni és itt felülírni, mert ha olyat csináltok, hogy a datamappa van, és a datamappát megnyomjátok, és ide mentek be, és itt másoljátok be azt, hogy a datamappát, akkor itt lesz egy különálló mappátok a mappák alatt, hogy data. Ami magyarul a játékban nem fog észrevehetetlen lesz, semmit nem fog hozzáadni, se elvenni tőle, elvileg, én legalábbis nem vette semmit, mikor így teszteltem. De hát akkor magyarul nem értek semmit, és azt hiszitek, hogy rossz a mod, vagy ilyesmi, tapasztaltam ilyet is, hogy hát nem is jó az a mod, amit publikáltam, meg stb. Nem, hát nem jól csináltad, azért nem volt jó. Na, tehát ennyi így a lényegében ez a modolás ennek a dolognak. Remélem, hogy érthető volt, ha valami kérdésetek van, akármi, akkor nyugodtan írjátok le kommentbe, és megválaszolom ott is, vagy bárhol máshol. Na hát végül is ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!